Sziasztok! A lelkitársakat nézzük meg, hogy mi a helyzet a lelkitársaknál, mit tudhatunk meg róluk, mi van velük, milyen az ő kapcsolatuk. Az én értelmezésemben a lelkitársak bárki lehet, szülő, gyermek, barát, ismerős, párkapcsolat, kedves, tehát bárki lehet, de itt most férfi és nőnek fogom nevezni, függetlenül attól, hogy lehet, hogy ez két férfi, két nő, de így fogom őket nevezni. Tehát akkor lássuk, hogy hogyan áll ennek a párnak, ennek a lelkitárs kapcsolódásnak a helyzete, jelenleg mit tudhatunk meg az ő jelenlegi szituációjukról, mi van az ő kapcsolatukban. Egyáltalán milyen kapcsolatról van itt most szó? Mit tudhatunk meg erről? Úgy tűnik, hogy ebben a kapcsolatban lehetséges egy váratlan égi beavatkozás, az univerzum, az életnek a beavatkozása, mindegy, hogy hogyan nevezzem, mert lehet, hogy ők most egy kicsit eltávolodtak egymástól, legalábbis lélekben, megvan az esélye, hogy eltávolodtak lélekben egymástól, és lehetséges, hogy ez nem egyezik az ő életfeladatukkal. És ilyenkor, amikor ilyen történik, hogy nem olyan irányba haladnak a dolgok, amelyik az ő életfeladatukat támogatná, vagy segíteni, akkor az univerzum közbeavatkozik, és azt mondja, hogy irányt váltunk, irányt módosítunk, és akkor gyerünk és menjünk másfelé. És most ezt mutatják a lapok, hogy olyan, mintha ő náluk most egy ilyen újratervezés lenne. De lássuk azt, hogy mit jelent itt a házasság lapja középen. És szándékosan kerülöm azt, hogy én itt most házasságra vagy többes kapcsolódásról beszéljek. Én olyan kapcsolatról, úgy próbálom elmondani, amelyik mindegyik kapcsolatra egyformán érvényes lehet. Ha nagyon érzékelem azt, hogy másról van szó, akkor kifejezetten fogom is mondani. Jó? Azzal van összefüggésben ez a sok minden, ami itt kijött, amit mondtam. Tehát, hogy itt nagyon félrementek a dolgok. Lehetséges, és akkor itt visszacsatolok arra, hogy az univerzum közbeavatkozik. Lehetséges, hogy valóban itt egy olyan kapcsolatról van szó, amiben már nagyon sok a féltékenység, a hamisság, a hazugság, a két fél magányos, úgy élnek egymás mellett jószerivel, mint két idegen, de még együtt élnek. Titokban lehetséges, hogy van egyiknek vagy mindkettőnek már másik kapcsolata, de az is lehet, hogy még csak gondolkodnak rajta, mert sajnálják itt a vagyont. És ha erről a szituációról van szó, akkor az univerzum úgy gondolja, hogy itt be kell avatkozni, mert ez egy egészségtelen, vagy legalábbis az egyikőjüknek lehet, hogy nem ez vagy hát biztos, hogy akkor a másiknak is, nem biztos, hogy ez az élet feladat iránya, nem biztos, hogy ez az irány az, amelyik neki ki van jelölve a nagy mindenség részéről, és akkor ezért van a közbeavatkozás. És akkor megkérdezem, hogy a katonatiszt az mit jelent itt, hogy arról mit tudhatunk meg. Hogy miért van itt az a távolság.
Hát igen, mert hogy az eltávolodás, a lelki eltávolodás, ami közöttük van, az már a múltban is megvolt. De ez okozhatott, vagyis keletkezhetett abból, hogy a múltban viták voltak közöttük, nem volt egyetértés, nem volt az a harmónia, ami jó lett volna, és akkor lehet, hogy ez volt az oka annak, hogy ők elkezdtek eltávolodni egymástól, viszont nem biztos, hogy ezt kellett volna tenni. Tehát ez lehet, hogy ez a könnyebbik út volt számukra is, valójában meg kellett volna beszélni, meg kellett volna érteni a másikat, hogy miért úgy csinálja a dolgokat, miért azt csinálja, támogatni kellett volna egyik a másikát, és nem biztos, hogy ezt tették, hanem inkább ezt választották, hogy jó, akkor menjünk szét, és akkor legyen minden így. És akkor, ha ezt így összevetem ezzel, amit itt mutatnak, hogy más esetekben pedig mondjuk lehetséges, hogy egy házasság van ott, aminek már vége kellene, hogy legyen, vagy le kellett volna már zárni, akkor azért, tehát ez a két variációt mutatják most, hogy vagy a múltban nem történt meg a két fél között a harmonizálás, vagy pedig egy még lezáratlan, befejezetlen dolog akadályozza azt, hogy a két fél között meginduljon a jó minőségű energiaáramlás. Mert addig, ameddig az akadályok ott vannak, addig az energiák nem tudnak abban a minőségben áramolni közöttük, ahogyan az mondjuk előre el volt tervezve. És egy lelkitársi kapcsolatnál biztos, hogy előre el volt tervezve, mert azért lelkitársi kapcsolat, hogy ő nekik valamilyen közös feladatuk van, azon túl, hogy egymást is segítik, valamilyen olyan feladatuk van, amihez együttműködni kellene, és ez nem tudott létrejönni, azért, mert mondjuk az egyik félnél nincsen meg, vagy mindkettőnél nincsenek meg azok a lezárások, amik, vagy hát nem is biztos, hogy lezárások. Ezt inkább úgy fogalmaznám meg, hogy azok a felismerések hiányoznak, ami majd a lezárásokhoz vezetnek, ami a karma feloldásokhoz viszi őket. A saját karmájukat is, vagy a családi karmájukat is feloldhatják ezáltal. Úgyhogy ez mind úgy lehetséges. De akkor most megnézzük azt, hogy egyébként annak ellenére, hogy eltávolodás van köztük, mit gondolnak ők egymásról, és kettőt kérnek szépen, a női fél mit gondol a férfiről. Mit gondol a nő a férfiról? És mit gondol a férfi a nőről? A nő úgy gondolja, hogy a férfi egy nagyon értékes személy, nagyon, nagyon jó parti, most ez jött. Ugyanakkor pedig lehetséges, hogy itt az utazás nem ennyire pozitívat jelent, és kérnék szépen az utazásra. És a pénzre is. Hát az utazásra a megbízhatatlanság jött ki. Tehát hogy a gondolataiban az is benne van, hogy megbízhatatlannak, bizonytalannak érzi a férfinak a hozzávaló viszonyát, amit lehetséges, hogy jól is érez, de ugyanakkor itt a pénzre, amit rákértem, azt látszik, hogy a női fél, legalábbis akit ő jelent, ő mély szenvedéllyel gondol a férfira. Tehát, hogy a nőben is, de egyes esetekben lehetséges, hogy a férfiban is mély szenvedélyes szerelem van egymás iránt, vagy igen, az is lehetséges, hogy egymás iránt, vagy legalábbis az egyikben
És a férfi úgy gondolja a nőről, egy verzió, hogy van neki valaki más. Ugye az, hogy külön vannak, a férfiban ez megfordult már a fejében, hogy a nő keresett magának valakit. Mert ő nem tudja, hogy a nő milyen szenvedélyesen szereti. Ez az egyik verzió, és a másik verzió pedig az, hogy nem gondolja ezt, hogy keresett magának valakit, mert megígérte. És itt nekem a levél az ígéretet, az esküt jelenti leginkább, és itt ezt érzem erősebbnek, hogy bár lehetséges és lehetősége adódna a nőnek, de a férfi úgy gondolja, hogy mivel megígérte, egyfajta esküt is tettek egymásnak, fogadalmat, ezért ahhoz tartja magát a nő, de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a látogatás. Mit jelent a látogatás itt? És a levélre is kérnék szépen. Ó, szegény. Hát úgy látom, hogy a férfinak a fejében azért sokkal nagyobb a probléma, mert nagyon erősen lehet érezni az ő gondolatvilágában, és itt lehet, hogy biztatja saját magát azzal, hogy megígérte, de az első verzió, amit mondtam, hogy benne vannak a kétségek és félelmek, hogy a távolság miatt a női fél az már keresett magának valakit, és itt aztán végül kijött az összes ilyen lap, hogy ebbe a kapcsolódás tulajdonképpen az ő kapcsolatuk meglehetősen beteg, és hogy gyógyulásra, javulásra szorul, bár ott van az a sok akadályozó tényező, ott van az a sok minden, ami megakadályozza az ő kapcsolatukat, és lehetséges, hogy titokban volt ez korábban tartva, vagy lehet, hogy még mindig titokban lenne tartva, és emiatt aztán viták is kialakulhattak, vagy még mindig kialakulnának. De ez őt nagyon zárkózottá és magába fordulóvá teszi, és ez nagyon mélyen, mindez a sok negatív gondolat, ez nagyon mélyen benne van. Hát itt most egy olyan lelkitárs kapcsolódást látunk, ahol a férfi nagyon-nagyon maga alatt van, a nő viszont nagyon is mély érzésekkel rendelkezik a férfi iránt. Akkor megnézzük viszont azt, hogy milyen érzéseik vannak, mert azt látjuk a gondolataiknál, hogy ezt így logikusan végig gondolják, logikusan látják, hogy mi történik, és tudják is, de érzésekben. 2 kérnék a nő részéről, hogyan érez a párja iránt, a férfi iránt, 2, még egyet. És a férfi hogyan érez a nő iránt. Hát a nő megint csak az jött ki, hogy titokban úgy érzi, hogy a férfi az egy nagyon is jó parti a számára, megint csak ez jön, de mint láttuk, nem csak az anyagiak dominálnak nála, nem csak a testiség, nem csak a szenvedély, hanem mély érzések vannak, tehát ő úgy összességében látja a férfit egy királynak, mondjuk az ő királyának,
És akkor kérnék szépen itt a tolvajra, hogy mi ez a... És a váratlan örömre is kérek. És határtalanul bízik abban, hogy lesz, hogy van nekik újrakezdés lehetősége, még akkor is, hogyha jelenleg a távolság van közöttük, akkor is, hogyha akadályok és problémák vannak, de ő biztos abban, hogy ő erős a hite, és ezért ő támogatják az égiek, és mindez az akadály és probléma, és ami itt közéjük áll, az megszűnik, illetve a közös múlt, ez a szép ajándék kapcsolat, ami korábban volt már közöttük, az valamilyen beavatkozásnak köszönhetően érzelmileg is megnyilvánulhat, és a férfi részéről is itt az mutatkozik, hogy nagyon vágyik az ő női párjára, és akkor kérnék szépen itt az utazásra, hogy arról mit tudhatunk meg, mert azt látjuk, hogy vágyik. És nem csak a testi vágyakra vágyik, hanem arra is vágyna, hogy legyen már közöttük mély lelki kapcsolódás, elköteleződés, hiszen a házasság és a lelkész lapjával együtt egy felvállalt, igazi kapcsolatra vágyik a férfi, bár a jelen pillanatban nem nagyon van köztük kommunikáció, és akkor itt megint ugyanaz jött ki, mint az elsőnél, hogy lehet, hogy korábban voltak köztük viták, veszekedések, és ez nem tett jót ennek a kapcsolatnak, de úgy látszik, hogy ezt a reményét, ezt a vágyát, ezt nem adja fel egykönnyen, mint láttuk, hiába az a rengeteg negatív gondolat, nem adja fel egykönnyen, és nem, és keveset akar. Itt egy valódi felvállalt kapcsolatra az ő vágya, az érzéseiben ez jelenik meg, még ha ez mondjuk így gondolati szinten még nem is látható, de ott már mélyen belül ő már kezdi ezt érezni. És akkor egy idő után azért ez felszínre szokott törni, ha csak a gondolat nem nyomja el, mert a legtöbb esetben a probléma ott szokott lenni, hogy az elmének túl erős, az egónak túl erős a hatalma, és akkor hiába van meg érzelmi szinten ez a mélységes vágy, nem biztos, hogy hagyja megnyilvánulni, de akkor megnézzük, hogy a következő egy hétben, a következő néhány napban fog-e változni a kapcsolat minősége, tehát hogyan alakul ennek a párnak a kapcsolata a következő egy hétben, azt lássuk. Arra kérünk, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Jaj, olyan szépen indult, de hát minden esetre energia szinten, tehát a két fél részéről ott marad a nagy érzés, a nagyon mély szeretetérzés, a nagyon mély érzelmek és azok az ajándék pillanatoknak az emléke is, amit ők megéltek együtt. Viszont azt mutatják a lapok, hogy a kommunikációban nagy fejlődés nem várható. És akkor megkérdezem akkor, hogy mit jelent itt ez a betegség? Mit jelent a betegség? Miért nem várható itt ez a kommunikációnak a javulása? Miért? Mit jelent itt? Mi lesz itt közben?
Van, ahol a pénzügyi problémák okozzák azt, hogy nem tudnak találkozni, vagy nem tud fejlődni a kapcsolatuk, vagy nem halad előbbre a kommunikációjuk. Más esetekben mondjuk úgy alakulnak a családi vagy a környezetüknek a mindennapjai, hogy azok fogják megakadályozni, hogy ők találkozzanak, és ők komolyabb változás álljon be a kapcsolatban. És akkor még az ajándékra kérnék szépen, hogy hát ha arról is megtudunk valamit még bővebben, hogy mire lehet számítani. Hát hamis reményeket is táplálhat valaki, tehát hogy elképzelhető az egyik fél részéről az, hogy reménykedik, de amit mondtam, tehát hogy nagyon szépen indult, és akkor itt a végén ott van, hogy de nem. Tehát lesz, és de nem. És ezt mutatják így az alátámasztó lapok is. Ez a váratlan öröm a hamissággal, tehát, hogy hazugság, hogy váratlan öröm lesz, mert nem lesz, és nem változik semmi a jelenlegihez képest, úgyhogy akik ebben a cipőben járnak, nekik sajnos nem tudtam semmi olyat mondani, amitől felvidulhatnának, vagy hogy nagyon nagy változás lenne. Persze az érzések meg a gondolatok is viszonylag szépek egyik másiknál, és ez lehet pozitív, de hogyha egyénileg szeretnétek kirakást, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, és egyébként pedig azt is köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!